a 2010-es Reményik Sándor szavalóverseny első díjasa Nagy Noémi. Reményik Sándor, Pilátus. A pörnek vége elvégeztetett. Véres a kereszt tövében a fű, a helytartóban forra néma dűs, egy gondolat tépi a másikat. Roncsőcselék, én unlak titeket, unom a vágyatok, a hitetek, a papjaitok ragyogó ruháját, a mellükverő messiásokat, a nap hevét ez átkos ég alatt, a zagyva szókat, bolyaszíneket, magamat és uramat, a császárt, ki bíróvá tett ilyen nép felett. Feszítsd meg, üvöltötték a fülembe, még unottan odalögtem nékik. Szegény bolond, pedig csak álmodott. Csak álmodott egy létráról az égig, csak álmodott, de ezeknél tán szebben. Szürkül fenn a koponyák hegye, vajon álmodik-e még a kereszten? Valamit szólt nekem az igazságról, aztán némán vérzett, ragyogott. Gunnyal kérdém, az igazság micsoda? Felelé. Én vagyok. Hát kicsoda nékem ez az ember? A csőcselék morajlott, mint a tenger, én untam amazokat, ezt is. Egy messiással több vagy kevesebb Pilátus lelke nem lesz nehezebb, s könnyebb tán ez Isten verte föld. Untam a dolgot. Odalögtem. Vége. De jaj, vajon kire szállott a vére? Az alkony megy, az est, az éj leszáll, de a helytartó nyugtot nem talál. Feszítsd meg, üvöltötték a fülembe, s nekem nem volt elég fegyverem, nem volt elég lándzsásom odakünn, vagy üres volt talán a szívem. Hát mit bánom én, a bölcs szív üres, búsmadarak el a szívemről es. Feszítsd meg, üvöltötték a fülembe. Még közöm hozzá, feszítsétek hát, te véreskezű, szennyes csőcselék. Feszítsd meg a messiást. Éle, meghal-e, egy marad az átok, Isten se menti meg ezt a világot. Még közöm hozzá, feszítsétek, vigyétek. Vitték. A kereszten volt. Ki tudja, talán mégis király volt. Csend most, de hallga, künn az éj kopog, Pilátus pitvarában a papok. Uram, mi véled egyet így nem értünk, ahogyan írtad botránkozás nélkünk. Rexnek, uram, csak ő mondta magát, nem készítetted jól a Golgotát. Né, milyen furcsa rőt láng a szemén, ím kővé vált a nátszál, oly kemény. Odafönn csendben hallgat a kereszt. Pilátus nő, ahogy beszélni kezd. A messiástok megmenteni késtem, de négy betűt a keresztjébe véstem, e négy betű az én becsületem. Hajótöröttségem utolsó roncsa, hitetlen hitem, büszke makadságom, egy akarat az akaratlanságon, e négy betű az én becsületem, Hádészre. Alá kéne temetnem a várost, az imperátort, magamat, e négy betű az én becsületem. Zsidók, papok, hozzátok szólok nyíltan, amit megírtam, megírtam. Bent csönd.
de künn az éj zsoltárba kezd, s áll a zsoltáros éjben a kereszt.